Hölgyeim és uraim, nagy tisztelettel és nagy szeretettel köszöntjük ma este Önöket itt az Art Generation műteremben, ezen a helyszínen, ami pontosan azért jött létre, azért szövetkezett itt 3 művész és egy üzletember, hogy kortárs művészet néhány ágában dolgozó művész ki tudjon teljesedni a hétköznapjait tekintve, és tudjon műveket létrehozni, de ezen túlmenően egy nyitott műtermet hozzon létre, és ez a nyitott műterem időről időre bevonzon olyan... De nyugodtan kapcsolt be, halljuk, hangosítsd ki, és halljunk mindent, mindannyian. Te piszok szemét, így kezdjük. Olyan kortárs művészeti eseményeket is, akár pop-up kiállításokat, de mint a ma este, a mai esti program Császár László, Telefonközpont. Underground Street Blues 2.0, Császár László, szeretettel köszöntjük. Laci irodalmi estjén vagyunk tehát ma este itt. Andriska Tibor, Majoros Gyula alkotótársaim, akik ebben a műteremben dolgozunk, de ma kiegészül azokkal a muzsikusokkal, zenészekkel, de hadd mondjam úgy, hogy kreatív szakemberekkel is, mint például Kovács Gergely a doboknál. Majoros Gyula, őt már említette, de ő is itt van. Dóra Attila és Galkó Balázs. És ne szaporítsam én a szót, már is átadom. Nem csak a szót, de minden. Ma irkadatkor, amikor a szemérmes nap rutinszerű, ordinári fátyol táncát járta, a nyugati pályaudvar lépcsőjén egy különös gyülevészre lettem figyelmes. Ott sorakoztak leharcolt kórusként, lábuk előtt picinke batyú. Mezítláb álltak sorba valami rettenetért, szöges drótokért, szemükben könnyek, bár a kormány szóvivő határozottan cáfolta ezt. Azt mondta, arab zsidó terrorista, pedofil, buzi, drogcsempész banda ez. Megvédjük tőlük a mi cigányainkat. Szerencsére álmodtam mindezt. Nem, soha többé. Nem vehetik el a magyarok mókáit, vagyis, ha a nemzeti konzultáció szeretné felhasználni, csak nem elfelejtettem, az a gyülevész, sebes, hazátlan, kétségbe esett horda, valami olyasféle zsolozsmát mormolt orra alatt, hogy magyar gyerek megvágta, török gyerek gyógyítja, de lehet, hogy ezt még álmomban is félreértettem.
a dal. A szabadságról, a búzamezőről, és mindenről, ami méltósággal megtekinthető, megehető, valamint kinyalható. A szurikáták a szabadságot kiváltképp szeretik. A mongózok meg egyéb állatok nem különben. De ez az ének a szurikátákról zeng. Megveszekedett, könyörtelen szabadságharcosok ők. Apró géppuskafészek fogrendszerükkel, Molotov záptojásaikkal, parlamenti mandátum hiány is hatékonyan képviselik érdekeiket, ha a helyzet úgy adódik, két lábra felállnak, makognak, gesztikulálnak, szépen, meggyőzően, hevesen, ahogy azt a kommunikációs docens asszony a fejükbe verte egykor. Szó se róla, az emberfélék sem vetik meg a szabadságot. Picurka porcelán szobrocskája valami növényféle kókad a kezében, ott áll a dísz vitrin golyóálló üvege mögött, érintésnyire a testvériség és egyenlőség törpe szoborka csoportja mellett szemmel láthatóan kerülik egymás tekintetét mind örökre. Szóval beszélik az emberek, ugyancsak rajonganak a szabadságért. Azt mondják, mindenki, aki földi irányító és adószámmal rendelkezik, megfogható a hasán keresztül, a szabadság is, meg még egy-két egyéb testrészén át, ami azonban már messze esik a szurikáták szabadságvíziójától. A szabadságot ritkán mérik ki a sarki hentesnél. Igen, a has, amikor az ember belép a húsboltba, picinke kultúrbiccentéssel nyugtázza azokon a Swarovski üveggyöngyökkel ékesített véres, ám de az európai illemszabályok szerint vértelenített platina kampókon ezúttal nem cserzett emberbőrök lógnak, más ma a felhozatal, egyéb termékeket küldenek a húsközpontba. Lógnak ott a szabadság kissé zöld, savanykás, büdöskés húscafatjai, cafrangos mócsingók, döglegyek rajta, szabadságra vágynak ők is, miért is ne? Készpénzért kapható jegyre, kilóra, már semmi sem megható. Előre csomagolt, fagyasztott falatkákra, dekákra, miszlikekre, fejedagokra, lecsupaszított mellcsontra, nyesedékre szabdalt, darabolt szabadság. A hentes és mészáros időnként akarva akaratlan félretekint, ilyenkor a patkányok a speciálisan erre a célra kifejlesztett tapadókoromjaikkal felkúsznak a vériszamos csempén, csócsálják a szabadság alsó cafatjait. Az ember ott a vérszagra felveti fejét, a túlélés reményében négy kézlábra ereszkedik, megzabolázva, megtépázva, kutakodva körbenéz, felméri, vizslatja mindazt, ami szemmagasságban falható, elindul céltudatosan, szabadságot keresve, röfögve, felfal minden mócsingot, kinyal minden kondért, ételhordót, testnyílást, ami a számára belátható bűvös körben felfalható, kinyalható. Mm-hmm.
Miklós portréi alá. Az ember néha elbitangol a csordától, elkezd elmúlogatni, eltöri ezét azát, leesik róla, ami végső soron felesleges is talán, újra harci pelenkát ölt, rigolyásabban viseli, mint hajdanán, nem tudja tegnap mi volt, csak azok a gyermekkori pofonok. Néha elered a könnye, észre sem veszi, mindössze azt érzékeli, ha a macska lenyalja a cseppeket, a dorombolást, talán még észleli a sötét csendben, őt simogatja a végső leheveredés előtt, kiforgatja lyukas zsebeiből az összes felgyülemlett galacsint, zsebpiszokká mumifikálódott szerelmeket, elvetélt izéket, némán elillant méltóság, a ráncok, az elmúlás dohos szaga álcázza magát, mintha még élne, lenne valaki, pedig félig meddig már csak valami. A halál igencsak rátermett marketing igazgató. Fekete-fehérben utazik folyvást, testre szabott megoldásokkal áll elő, olykor bizarr állarcot ölt fel nem ismerhetőt, trükkmesternek sem megvetendő, elintézi egy édes angyal bögyörő gyorsított felvétel, vénfasszá töpörödik, ráncosodik, a babapopsi meg ráncos a valaggá, picurka közmunkások jönnek, aprócska ásóikkal, csont ujjacskáikkal a szembejövőkre sorsszerűen rámutatnak, világító sárga mellénykéjükben garázda halálnap számosok, ásnak arcokra ráncokat, otthon vannak minden sírgödörben. A páternoszter pedig nem az égbe visz, ablakodon kinézel, már nem a hősök terét, csak a Lichthof málló vakolatát látod a szürkületben, semmi remény, rögzült, megperzselt dagerotípia nem változik soha már. Soha már.
Hitvány eső. Holinak. Az esőnek esnie kell. Ócskakép, vacak, szorongó, hangulatjelentés, feljelentés, névtelen, valami rég nem létező, tán sosem létezett hatóságnak. A lélek elhasználódott, leszázalékolt ócska mérnöke, elmegyógyintézet lúzere, tologathatja bárhogy lélek sublerét, ennél jobb képet kifundálni képtelen. Áll valaki ott, a kirakat sunyi fényében, csapzott szakállán folyadék szivárog, kalap karimáján az erőtlen cseppek valami ellen bőszen, burjánzó transzparensekkel hiába valóan tiltakozni gyülekeznek. Milyen szállalmas kép ez is, szeme sarkában valamilyen talán őszinte nedvesség. Üveg mögött képernyők, arcvonala, sereg és díszszemléje, biceps mutogató, erődemonstráció, boldogság hányadéka, reklámféleség, kutya eledel, önfelett boldog ebek fetrengenek, pompás, virtuális pázsiton. Esik az örök eső. Áznak benne migránsok, emigránsok, saját okafogyott öntudattal belakott odújukból kivert kóbor kutyák, szeretetlen szerethetők, cipelik bőrükön a hazátalan halál minden átható, kiírthatatlan dokszagát, az ember, aki ott áll ebben az idétlen képben, rohadó keretben, fél bevallani. Irigy, féltékeny húsra, ólra, simogatásra. Hiába valóság, 29 szó, a ki ne mond ról. Valóság, hiába. Oktondi, értelmetlen, felesleges, mint egy kései, magányos, megfáradt, hajnali merevedés. Szép, amikor öreg legény
hervadó lány még egyszer, utoljára összedörgöli orrát, mintha még nózik lennének. Hiába valóság ténylegesen letöltendő, élet fogyt. Főnix veréb. Az ember picinke játékos, rezgő falevél. 4 erőtlen vézna kocsány, kezei, lábai. Velük kapaszkodik kétségbe esetten mindenbe, amit csak elér, amilyen van. Még annyit sem ér. Röpkeség, egy szárnycsapás, villanásnyi birtoklás, elfújja aprócska szellő. Elhullott veréb lesz a dicső főnix madárból, a játszótér homokozójában bottal piszkálják szemetes lapátra. Senkinek sincs senkije, ki emlegetné a régi szárnyalást. Célba köpnek, merev testére szotyolával harmadosztályú csibészek. Sehol sincsenek a jóságos óriások, szép lelkű törpék, akikben valaha hitt. Moszkva tér blues Lizának. Létezik egy korlátokkal kordában tartott lépcső a Moszkva tér peremén. A tetejéről indulnak a boldogság hegyvidéki járatai felé. Volt nekem egy élő szobrom
ezen a bizonyos Moszkva téren. Egy keze volt a legalsó lépcsőfokon, ült időtlen idők óta. Sosem láttam, hogy lépett volna egyet is felfelé. Naponta megkoszorúztam, tekintetemmel megaláztam magam némi alamizsnával. Aztán eltűntán egy hete lehetett. Csokrok meg mécsesek jelentek meg azon a legalsó lépcsőfokon. Egyértelmű üzenet. Ma reggel megmegyek lefelé a boldogságból, a Moszkva tér irányában elvegyülni. Eltűntek a virágok, a mécsesek. Némi kutyaszar, emberi hányás látható a végső lépcsőfokon. Úgy tűnik, valaminek nagyon vége lett. Kisistennek lenni. Fércmű az ember, foszladozó, színes cérnaszálak lógnak ki belőle itt-ott, Kontár Szabó szabta ki őt. Belevágott, ahol csak érte fájt, Isten ments, hogy Istennek nevezzük, nyírbált hatalmas rozsdás ollójával. Dilettáns kímélet nélkül metélt, vágott, ezt keresztelték később teremtésnek, fájdalomnak, kegyelemnek. Azonban létezik egy second hand papírmasé, a másiknál valóságosabb univerzum, bejáratát sosem árulja el senki, ugyanis vannak a világnak más, a nagy főszabásszal dalolva feleselő másként szabók. A képcsarnok nagyfőnökével újat hozó szabászai, akik másképp színezik ki az újrahasznosítható papírosra nyomtatott fekete-fehér kliséket, az embereket, akiknek még rövidke ideig árnyékuk van ebben a kétdimenziós szeretet, gyűlölet, kivárásra épülő komikus panoptikumban.
Andika. Andi furcsa. Ma a villamoson belekötött egy szalmakalapos úrinőbe, aki épp fagylaltot nyalogatott, tán csokit meg vaníliát. Azt mondta neki Andika, te rohadt cigány, elloptad a pénztárcámat. Rángatta is őt némileg, a hölgy menekülőre fogta, Andinak vastag kissé a bokája, de nem ezért volt kitiltva sokáig a tesókocsmából. Az egykori tulaj nehezményezte az egyik kedves törzsvendégét, miatta ütötték agyon, miközben éppen valami minimális ellentételezésért egy kisfröccs lehetett, orális szolgáltatást nyújtott neki Andika a villamos megállóban. Talán ezt nevezik manapság szerelemféltésnek errefelé. Azóta Andika újra bejárhat a tesókocsmába, új tulaj, megbocsátás, amolyan isteni, vagy csupán amnestia, esetleg keresztény amnézia. Andika kiteszi a modern Talking kazettaborítóját a pultra, aztán csak sír, sír, sír egy kis fröccs mellett. Kicsit, mintha érezné, mi zajlik körülötte. Ám bátor, ebben némileg kételkedem. Buddhista macska Emmának. A buddhista macska egy szép napon elindult a buddhista buszon, szabad buddhista akaratából így határozott. Bálványkeresősdie volt éppen, meg tömeggyűlésdie. Szépen kifundálta,
megleli az aznapi betevő kis tehenét, vagy ha mázlia van, akkor egy jó nagyot. El is indult, mint a mesékben. Átgázolt az üveghegyen, meg nem különben impozáns, bűzös aluljárókon is. Látott mindenféle furcsaságot, szorongást, némi rettenetet torzult arcokon. A föld alatt megszemlélte buddhista ikertesóját is, hevertek Diogenésszel egyazon hordóban, mennyei társbérlők, testükön a szalmától finoman véres vágásnyomok. Mindez persze a buddhista macska útját nem hátráltatta, haladt kérlelhetetlenül tovább a nagygyűlés felé. A valóságsóból aznap kipenderített, magasztos, jelmezes napi kisisten épp a mikrofonhoz lépett, amikor odaért. Furcsa dolgokat eregetett ki a száján, nyilván ez így volt helyén való, ezt teszi mindenki, akit sorsa dobogóra kényszerít. Beszélt valami kutya utánzó, meztelen szerzetesről, meg egy másikról, a tehén utánzóról. Mindketten nehéz fogadalmat teljesítettek, az egyik földre dobott ételmaradékokkal táplálkozott, kutya erkölcsöket vett fel, ebb módjára gondolkodott. Azt mondta róla ő, aki ott a picinke pulpituson állt, hogy ha teljesíti kutya fogadalmát, akkor kutyaként születik újjá, ellenkező esetben pokolra jut. A Vikta partner meg folyton valamin rágódott. Tehén utánzó volt a szerencsétlen, tehén erkölcsöket vett fel, marha módjára viselkedett, szakadatlanul tökéletesen kérődzött. Ha sikerülne teljesítenie tehén fogadalmát, megadatna neki a kegy, tehénként születhetne újjá, amennyiben nem, akkor pokolra jut. Ilyesmi volt a végszó, aztán feltette a végső kvízkérdést, a valóság kisisten, kinek van ugye igaza? Mindenki felzokogott, Barrabásnak, ordibálta tapsi erre a vérszagra összegyűlt népecske, miközben zúgott a mennyei szélgép. Aztán a katarzis fergeteges vastapsba csapott át. Akkor a buddhista macska a vészkijáratot keresgélve, félig eszméletlenül azt kérdezte magától, kutya vagyok-e, vagy ne talán marha? Miután mindkét kérdésre nemleges választ adott, a vészkijáraton villámként gyorsan távozott. Mindez azonban a buddhista macska emlékezetéből már réges-rég kiesett. Öregszik ő is, néha úgy emlékszik, belelépett egyszer valami szarba. Másnap meg röptében ki is hátrált belőle, amúgy az egészet kikéri magának, ügyvédet kér államköltségen hamar. Végül felmentették. Azóta kicsit süketnémavakként a buddhista macska rejtőzködő ateista, mindenféle nagygyűlésen titkon ott tétovázik, bolyong. Mesélte mindezt a sarki fény, aki nem más, mint a buddhista macska sziámi tesója, a hegekkel hímzett, multimilliárdos haver, Diogenész.
vidám park. Volt egy hely, amit vidámnak neveztek Hajdanán, meg parknak is. De röhelyes csak annyira volt, amennyire egy barakk lehetett. Akadtak ott furcsaságok. Fából barkácsolt hullámvasút, ahol alkalom adódott hányni büntetlenül. Céllövölde, aktuálisan cserélgetett kliséfejekkel, meg lögd meg, kecske, kiélni vad indulatokat. És persze a varázslatok nélküli elvarázsolt kastély. Varástalan, olyan fékezett habzású görbetükrök, meg ilyenek. Az én kedvenc helyem más volt. Ott az örökké forgó hordóval átellenben feküdt egy ember és szuszogott. Kockás ingben. Az egerek kissé megrágták őt. Hatalmas volt. Elnéztem, töprengtem. Ki ő? Óriás ez vagy törpe? Gulliver óriás földön, vagy a pindurka nép között? Hevert, én meg néztem. Rendre emelkedett a mellkasa, mégsem élt. Mi ez? Kicsoda? Kicsi vagy nagy? Meg minek? Az élet nagy kérdéseit nem a kastély görbetükrei, hanem ő vetette fel. Déjà vu van. Minden kapuajban ma ugyanazt a testet látom. A kockás ingesek ott hevernek, köszönnek rám, emelkedik a mellkasuk, bár talán nem is élnek már. Nézem őket ugyanúgy tanácstalanul. Róluk sem tudom, óriások, vagy törpék voltak egykoron, meg kicsodák, meg minek. És miért?
Nos, tehát tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim! Nagyon nagy tisztelettel megköszönjük Császár László íróköltő, műfordító, Jószer Európa műveit maestre. Köszönjük szintén Galkó Balázs barátunknak, ezeket a betűket, ezeket a verseket hangá és testé formálta ma este. Köszönjük Kovács Gergelynek, Dóna Attilának, Majoros Gyulának, hogy ezzel a bottal is kezdett ma valami. És lesz, igen. De Laci szeretett volna 2 darab megfogalmazott, összerakott mondatot mondani, de ez... Na jó. Igen. Ez Ez így volt. A vallatószék. Mondjuk 2 mondatért nem érdemes leülni. De ezért a 2 mondat. Szóval az egyik. Az egyik az, hogy igazából ezt az estet Kovácsi Tibi emlékére szeretném ajánlani, aki 2 napja halt meg. A másik pedig ugye a másik aktualitás, ami ez a gyűlölet kampány, ez a Józsinak a Bököl című képhez, 2-3 éve festett, az ugye 2? 3. És hát ez egy profécia volt sajnos. Nekem meg körülbelül ugyanekkor született a Hitványos című versem. Elképesztő, hogy végülis ez megvalósult. Sajnos. Hát ez volt a 2 mondat, köszönöm szépen. Viszont én ígérem, hogy többet nem festek ilyeneket. Köszönöm.